Határozzuk meg konferenciánk jellegét, célját. Formáját, meghirdetett célját tekintve egy jogelméleti, jogtechnikai, politikai, külpolitikai értekezésről, majd tanácskozásról van szó, valójában azonban sokkal többről. Valójában önök, kedves résztvevők, egy túlélő konferencián vesznek részt, anélkül, hogy ez már az első pillanatokban tudatosult volna önökben. De hogy mi sikeredik ki ebből a remélhetőleg nyílt szívű tanácskozásból, azt a történelem fogja majd eldönteni. Remélem, hogy 2, 5, 10, 20 év múlva bármelyikünk, akár e földön, akár más világban, élete nagy jelentőségi napjaiként jegyzi majd 2017. március 3-án, 4-én. Óriási a felelősségünk. Nekünk, tiszta szívű, szeretetteljes gondolkodású, jó szándékú, magas tudatosságú embereknek itt és most mindent meg kell tennünk a végveszély felé sodródó felelőtlen emberiség felvilágosításáért és megmentéséért. Eszközünk egyrészt a tiszta beszéd, másrészt az életóvó, támogató létmodell. Együttes munkával történő kialakítása, saját életünk alapjakénti megteremtése és a nagyvilág felé történő kisugárzása. Hatalmas felelősségünk érzékeltetéseire egyetlen gondolat, reánk. A Kárpát-haza jelenlegi lakosságára akármilyen nyelven beszéljen is itt valaki, van bízva a Föld egyetlen, ma is teljes értékűen működő túlélő övezete. Ez tomorzati földrajzi fogalom, egyúttal az itt élők számára isteni kegyelem, túlélési lehetőség. Adi Endre többre fogalmazott 1918-ban, már 18-ban, jövő lesz 100 éve. Őrzők, vigyázzatok a strázsán, az élet él és élni akar. Itt mi mindannyian őrzők vagyunk. Majd egy évszázad távolából nekünk üzen Adi Endre. Teleki Pál, földrajztudós és későbbi miniszterelnöktől idéznék egy fontos gondolatmenet. Amikor a magyar békedelegáció annak idején kint járt Párizsban, és a diktált békét kellett elfogadnia, akkor is írásba foglaltuk, előterjesztettük, és amennyire időt adtak rá, megmondtuk a magunk igazán. Amikor azt kérdezték tőlem, mint a békeküldöttség tudományos munkálatainak előkészítőjétől, miért írunk össze oly sok mindent, hiszen itt senki nem olvassa el, ezt válaszoltam. Tudom, hogy ma nem olvassák el, de egyszer majd elolvassák. Harsányi László barátunk a következőt írja, a korona, mint nemzeti szimbólum, a lélek szintjén programoz, ahogy áttör a lelkiség. Ha eljön az idő, teljesen természetes módon megnyilatkozik a kárpát-medencei integritás törvényszerűsége is. És egy nagyon jó francia szakértőt kell egészen részletesen idéznem. Összehasonlítva Magyarországot a kis Antanttal tapasztaljuk, hogy az a holnap előcsoportosulásában központi magot képez, melyet nem hagyhatunk figyelmen kívül azért, hogy utódai hódító vágyainak engedjünk. A magyarok a Duna-medence kereskedelmi és hadászati központjában egy erőd birtokában vannak. Eljön az idő, amikor Magyarország a természeti törvényeknek megfelelően keresni fogja elveszett tagjait, melyek valamilyen módon önmaguktól ismét hozzá fognak kapcsolódni. Magyarországnak ismét abba a helyzetbe kell kerülnie, hogy Közép-Európa újjászervezésében azt a szerepet töltesse be, amelynek belső értéke és földrajzi helyzete rendelte. Ez egy bizonyos de la Rivelier nevű úrnak a gondolatmenete volt. Újra Konfuciuszt idéznénk egy többi gondolatmenet, szintén Trianon Párizs témaköréhez. Van egy kedves mondalat, őszintén szereted, engedd szabadon. Ha visszaszáll, akkor a tiéd. Az, hogy a mai Kína nem követi saját ősének bölcsességét, az a kínaiak bizonyítványa. Nekünk illik és érdemes odafigyelni. Fölvetődik 3 kérdés. Ez a konferencia most magyar felvetésre és magyar szervezésben indult. 3 fő kérdés van,
Miért éppen most? Miért éppen mi magyarok szervezünk? És miért kellene és hogyan megértenünk, hogy új helyzet van? Mindhárom nagyon fontos kérdés. Miért éppen most? Azért, mert új helyzet van. Térben is, időben is. Térben, földanyag globus szinten, európai szinten és kelet-közép-európai szinten vajudik világon. Időben. Egy sohasem volt típusú kozmikus korszakváltás és életparadigmaváltás küszöbén állunk, az összes létező válság jelenséggel szembesülünk. Sokan nem értik, mit jelent az, hogy kozmikus világkorszak. Egy rövid idézet, hogy át lehessen érezni. Napjainkban köztudottan 5 féle kozmikus világkorszakot váltunk fel egyszerre. Az állatövői egy halakkorszakát, a 3600 éves Nibiruin nagy ciklust, egy 25 000 éves, egy 125 000 éves és egy 12 millió éves galaktikus ciklust egyszerre. Együttes jelentkezésük igen bonyolultá teszi a megértést. Egyetlen dolog biztos, a korszakváltások rendkívüli intenzitások lehetnek, így rendkívüli erőfeszítést követelnek meg tőlünk, hogy felkészülhessünk rájuk energetikai szinten. Ezzel együtt érvényes az első hallásra talán nehezen értelmezhető bölcsesség. Minél inkább változik, annál inkább ugyanaz. A kifosztó típusú társadalmakról van most szó, jelenleg éppen napjaink kapitalizmusáról, a Káinában, illetve Romulus Remus típusú nyertes-vesztes életmodellről. Ehhez többen 3 információ. Világ egyik híres angol közgazdásza 2001-ben mondta el, Madridban közgazdász világkonferencián, miszerint ebben az évszázadban a népesség kevesebb, mint 5%-a termeli meg a javakat és szolgáltatásokat, amelyet a többiek és mind a 100% elfogyasztanak, így hát nincs szükségünk tömeges munkaerőre. Még egyszer. 5%, nem hiszem 5% termeli meg a 100%-ot. Természetes emberi kérdés, közgazdásznak különösen kérdés, mi a figurát, akármit csinál, a többi 95%. Lényegtelen. Miért azt csinálja, amit csinál? És miért nem azt csinálja, hogy gyönyörködik a napsütésben, szeretkezik, megsimolja gyermekei fejét, énekel, táncol, jól érzi magát a világban, az Isten adta világban. Erről szólt többek ez a konferencia. Egy Branko Milanovic nevű abszolút közgazdás zsenit kell idéznem az Egyenlőtlen világ című munkájából. 1,76 billió dollár egy Oxfam nevű intézmény röviden ezelőtt erre az összegre becsülte a világ 62 leggazdagabb emberének vagyonát. Alig több mint 5 tucatnyi milliárdos annyi pénzzel rendelkezik, mint a világ népesség szegényebb fele, azaz 3,6 milliárd ember. 62 kontra 3,6 milliárd. Barack Obamától Thomas Pikettyig, ez a világhírű közgazdász, korunk vezető koponyai mindegyet értenek abban, az egyenlőtlenség korszakunk egyik legnyomasztóbb problémája. Következőt már nem is idézem, 1944-ben Amerikában élő magyar származású Polányi Károly, németesen Karol Polányi, így használta a nevét, a nagy átalakulása, The Great Transformation című munkájában jelzi, hogy 44-ben jelzi, hogyha szabad mozgást engedünk a világ túlzott iparosodásának, akkor az emberiség ki fog halni. Az ember természetes igényének kell bármiféle fejlődést, iparét, szolgáltatásbeli, stb. Alárendülni, rendelni, különben elveszünk. Miért mi magyarok szervezünk, adódik a következő kérdés. Azért, mert a mi őskultúránkban lelhető fel a nyertes életmodell, a Hunod-Magor típusú egymás segítő erkölcsös magatartás. Először is ezt a szemléletet kell újra magunkévá tennünk,
Másodszor pedig a nagyvilág népei számára kisugározunk, és pedig eredményesen, különben elveszünk, mi magyarok is, de az egész emberiség is. Kállai Béni Ausztria-Magyarország pénzügyminisztere már 1883-ban a Magyar Tudományos Akadémián tartott előadásában arról beszélt, hogy kelet és nyugat között a közvetítést nekünk magyaroknak kell elvállalnunk, mert mi vagyunk arra leginkább hivatva. Zécsi Raffaelné, gróf Zécsi Raffaelné pedig úgy vélte, a hazánk történelmi küldetése, hogy fal és kapu legyen kelet és nyugat között. Fal és kapu, kelet és nyugat között. Csita Jenő, a Psalmus Hungaricus költője pedig úgy fogalmaz Tükör előtt című versében. Mosolygok itt, hallom, mint kopácsol az ismeretlen kéz. Stám minket, és bennünket kovácsol kemény acélán, tűzben iszított pengév és rája vési rendelését, te gyógyítod meg a világ kelését. A magyar gondolkodásmód, ami meggyógyíthatja a világ kelését. Miért kellene és hogyan megértenünk, hogy új helyzet van? Erre van egy filozófiai módszer, a fenomenológia, arról az, hogy ürítsük ki az agyunkat, helyezzük nulla állapotba, mintha soha semmit nem tanultunk volna, valamilyen ismeretet. És hirtelen nézzünk rá. Ilyen átlatlan rátekintéssel kéne megközelítenünk az egész 20. századi történelmet. Mert viszont a kiváló Szűke Lajostól még ide kell tűznöm, hogy tudjuk értelmezni, mit jelent az a fogalom, hogy Kárpáthaza. Nagyon sokan nem tudják. Ne törődjünk hát azzal, mi a hatalmi elit pillanatnyi reakciója, és főként ne törődjünk saját kis ego pillanatnyi érdekeivel. Nyerjen megfogalmazást ötletszerűen az, ami az elmúlt 1000 évek alatt másod már jól bevált. Kishazánk problémája, hogy Magyarország nem azonos azzal a területtel, amelyet számunkra a térképen bekereteztek. Szlovákia nem felettünk, Románia nem mellettünk van, a szerbek pedig a térkép szerint nem alattunk védik a saját határvonalaikkal körülkerített valamit. Kishazánk problémája az, hogy a víz a sziklahegyek csúcsaitól a tengerig egy és oszthatatlan. És a Kárpát-medence egy és oszthatatlan, egymástól elválaszthatatlan, szétszedhetetlen életterületet ölel fel. Ami közös, cseh, horvát, magyar, osztrák, román, ruszin, szerb, szlovák, stb. Hazánk egyetlen, oszthatatlan, élő konglomerátum. Az élet mint olyan egyesíti. És nem a közakarat formája vadmegy kaptává, dalást fejszer ki. Ebben az értelemben a Kárpát-Föderáció, vagy a Duna-Tisza-menti köztársaság, vagy a Kárpáthaza jobban illene hozzá. Amennyiben mi egyazon embertestvérek, de különféle folklórt játszogató apró népek végre kezet nyújtanánk egymásnak itt, a közös Kárpáthazában, akkor a születő testvériség fényében a hatalmi elit mesterséges torzító tükrei elhomályosulnának, és a kölcsönös elfogadás, egymásra utaltság, egymásra figyelés női principiuma a férfi principiumot méltó módon kiegészíteni. Ezzel az áragondattal adnám a szót Farkas József barátunknak. Így talán jobban meg lehet érteni, mit jelent az nekünk magyaroknak, európaiaknak, a kozmikus korszakhatárt érzékelő, felvilágosult embereknek, a szeretet híveinek az, hogy Kárpáthaza. Miért fontos visszatérni a Szent Korona értéklethez? Köszönöm.